Látom, a dudám még megvan. Jól távol tartja a hívatlan vendégeket. Ahhoz neked nem kell duda. Mit keresel itt, Sam? Ez volt az álmunk, emlékszel? A villa a szigeten. Hát, ez nekem már a valóság. Kemény munka, súlyos jelzálog. Franc. És egy hotel, ami lassan rám szakad. Segítek, hadd nézzem meg, mit nem csinálom. kell, semmi gond. Jól van. Tudom kezelni a csődjeimet. Miért nem mondtad, hogy Sophie az, aki férjhez megy? Nos, úgy gondoltam, hogy semmi között hozzá. Miért megy férjhez, és miért marad itt a szigeten? Hogyha rajtam volna, azt mondanám neki, hogy élhetne még. Igen. Okos kislány. Tudom. De tudod, a lányom eléggé önfejű. Igen, azt látom. Azt látom. Olyan fiatal. Tudom. Tudja, hogy igazából mit akar? Tudod, azt hiszem, azt akarja tudatni veled, hogy nem fog magadra hagyni itt a szigeten. Hogy érted? Donna, nézd! 2 nagy gyermekem van, és tudom, hogy milyen elengedni őket. Ha Sophie úgy gondolná, hogy jól meg vagy egyedül, nem választott volna más utat? A dolog így áll. Én nagyon szeretek egyedül lenni. Komolyan, minden reggel felébredek és hálát adok Istennek, hogy nincs valami középkorú klimaxos pasim, aki megmondja, hogy éljek. Szabad vagyok. Magam vagyok. És ez remek. Where are those happy days? They seem so hard to find.